Ernőként beszélgesítsél Pettián. Beszélges. Nekem a braj! Ő le! Ne ugrajte Beninek Ernő? Hallod? Na persze! Megverték őt Beni. Ő le! Jaj! Benikém, a viccál túl beléjé. Oké. A nyakádban kell Benikém, a nyakádban. Nocsik? Akkor írd le. Ő... Próbálj. Ezről írottam. Arról mutatom. De honnan írtad le ezt? Hogy írod le most? Benikém, ki vagy te Benikém? Mondjad. Én Kosta. Hát én Iván Csődörje vagyok. Te vagy Ivani Csődörje? Az igen. Van egy csődör ma itten. És ki az? Szajkó Béla. Azon meg is Daján. Az Ivani Csődörje. Nem látod, hogy mindenki Ismerem. légy. Ösmered? Hogy látod? Igen? Leírja neki külön? És te ki vagy itten? Mondjad. Mi? Hát hogy írod le? Van sok fia, sok veszünk. Igen. Hogy írják? A gyerekeket úgy hívja. Misó, Ádám, Györgyi, Csabi, Attila, Pálin, Bélut. Ernőkém, most te válaszolj a kérdésre. No. Mikor voltál utoljára kis csajjal? Én tudtam, hogy ezt mondjam mondani. Válaszolj Ernőkém. Én tudtam. Mikor voltál? No? Mikor voltál elnökként nővel? Hány éve? És most te hol lakol Ernőkém? Mondd meg őszintén, ne dagáld, hol lakol? Domár szavúval, ez is az? Ernőkém, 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 mondd meg, hol lakol? Mondd meg neked. Ruszó Józsián. De ki az neked? Jó barátod vagy? Rokon vagy, stb. Mondd meg őszintén. Mi az neked? Jó barátod? Mondd meg őszintén. Ahol voltál? Zádorban, Ján testvérednél? Hát mondd milyen, mi volt vele? Mi volt ott a komplikáció? Nem mondom. Mondd már Ernőkém. Szólj valamit. Nem mondom. Összeverekedtél, stb. Mondjad. Mit üzensz neki? Képen így értünk. Nyomja ki. Tessék? Mondja még egyszer. Azt üzenet a testvérednek, Azt az egésznek. hogy nyáljál ki. Az egésznek. Na jó. Majd holnap meglátod az egész világ, jó? Hát Lorca. Ráveszünk az internetre. Holnap meglátod az egész világ. Jó? Azt mondja, idén. Jó? Elnökém, holnap fenteszel a YouTube-én, Igen. és kamatozni fogunk a YouTube-ét, hogy téged ne lehessen onnan levenni, mert te egy nagyon érték sámbér vagy a emberek számára. Ernőkém, akkor te azt mondtad Ernőkém, hogy a Ján testvérét nyáljál ki. Így mondtad? Elég pedig így mondtad. Van bizonyíték rá Ernőkém. Minden elemet Én így szól. voltam. Én így voltam. Micsoda, azt mondta, hogy angol játék, még nem játék. Na, hogy van ez, Ernőkém? Ernőkém, holnap fogja látni. Nem tudod, játék. Ernőkém, holnap az egész világ fogja látni. Már jött fel, holnap felhívjuk. Érted? Itt van a játék. És mondd meg erre, nekem válaszol. Ernőkém, most téged, Robika téged ötvertek? Hogy volt ez? Mi? Nem jöttünk vele. Vissza fogod neki adni? Azokat a gramokat azért. Mi? Mi? Válaszolj. Ez bírja, ezt most játék, de ez erős. Őszintén. Azért, erős. A kontextushoz nem bírta, pedig az gyengé. Ernőkém. Ilyet akartam, látod? Nem tudom, hogy az. És a borral hogy megy Ernőkém? Borral? Ah. Válaszolj.